Kezdettől azt az egy épületet szerettem volna megépíteni, amely az emberiség kezdete előtt már állt. Ezt az ars poetikát vallotta az organikus építészet koronázatlan királya, a 2011-ben elhunyt Makovec Imre. A márciusban újonnan megnyíló Vigadó nem is választhatott volna jobb nyitókiállítási anyagot a Makovec hagyatéknál. A Makovec Imre életművéből mondjuk egy bemutató szemelvényt. Tehát ez nagyon soknak tűnik, ami itt van, de az ő teljes életművéhez képest mégiscsak egy kis rész. Tehát hihetetlen mennyiséget dolgozott. És igyekeztünk úgy válogatni, hogy minden fajta dologból valami legyen. Tehát a legjellegzetesebb műveit meg tudjuk mutatni. Ez nem egy teljes életmű kiállítás, mert még az öröksége, a hagyatéka az nincs teljesen földolgozva. Tehát itt az látható, ahol éppen a munka tart. És ez még a fele sincs a hátrahagyott munkásságának. De próbáltunk abból a rendelkezésre álló anyagból, ami egyébként a legismertebb házait, terveit tartalmazza, egy teljesen átfogó válogatást bemutatni. Megépült, nem megépült tervek, házak, illetve az írásai és rajzai szerepelnek itt, modellrajzok, tervek formájában. A Visegrádi Erdei Művelődési Ház, a Paksi Katolikus templom, vagy éppen a Sevillai világkiállításra épült pavilon. Egy-egy különleges épület, amely hülyen hordozza Makovec egyediségét. Mi adja a Makovec stílus egyediségét? Maga Makovec Imre személye, ami már sajnos nincs köztünk. Meg hát mondjuk, ha most azt akarom mondani, hogy magyar organikus építészet, vagy magyar szerves építészet, ez egyedülálló a világon, amelyet hát ő hozott létre, részben a gondolkodásával, részben egy olyan építészeti stílustárral, formai jegyekkel is, amely mögött mind van komoly szellemi tartalom, amelyhez nincs fogható, és nem is volt. Az ő stílusa nagyon jellegzetes. Hát ez az úgynevezett organikus építészet. Na most ez mit jelent gyakorlatban? Ez azt jelenti, hogy természeti formákat használ az esetek többsége. Tehát ez az úgynevezett modern építészet, hogy függőlegesek és vízszintesek, és egyszerű, és beton, és üveg. Ezt ő sose csinálta. És ezek a formák, ezek természeti formák, ami növényi, meg ilyen emberi vonatkozásai. Tehát olyan, hogy az épületnek szeme van meg. Szóval vannak olyan házai, ahol ez nagyon határozottan látható. Volt, hogy lehámozott narancséja alapján tervezett templomot, máskor népi motívumok, emberi arc, vagy éppen a sötétség és világosság harca inspirálta. Makovec Imre fantáziája kifogyhatatlan volt. Ez egy nagyon régi 20. századi kérdés, hogy az építészetnek milyennek kell lenni. Hogy ők például, akik ezt az építészetet csinálják, rendkívül fontosnak tartották mindig, hogy egy épület hova kerül, milyen környezetbe kerül, milyen az a világ, ahol ez az épület megépül. Mert nagyon sokan, akik ezt az úgynevezett modern építészetet művelték, és még a kitűnőek is, sokszor azt mondták, hogy teljesen mindegy, hogy ez a ház hol épül meg. Na mostan, hát ez egy olyan alapvető világnézeti felfogási kérdés, ami hát nagyon megkülönbözteti a 20. századi divatos építészettől. Az organikus, modern építészet elveit valló Makovec nem mindig talált megértésre újító ötleteivel. Ennek ellenére neve külföldön is legalább olyan jól cseng, mint Magyarországon. Van az a közmondás, hogy senki sem lehet próféta a saját hazájában, de Bartók Bélával ugyanez történt. Tehát sok magyar ember az nem Magyarországon tudta az életművét befejezni. Ebből a szempontból az Imre itt fejezte be, itt is kezdte el, és itt is adta tovább. Tehát amit én fontosnak tartok, hogy ő nem csak egy alkotó ember volt, aki az egyetemes kultúrának tervezett, hozott létre dolgokat, hanem olyan tanítómester, hogy ma fiatalokban, tanítványokban tovább él az a munka, amit ő elkezdett. A fiatal generációkba könnyedén plántálta bele az általa megszerzett, elsajátított tudást. Így nem csoda, hogy stílusjegyei még halála után is újabb és újabb épületek falain jelennek meg.
A folyamatnak pedig még nincs vége. A Makovec Imre Közhasznú Alapítvány töretlen munkakedvel folytatja a hagyaték feldolgozását. A hagyaték feldolgozása a halálá utáni napon rögtön elkezdődött, idézőjelben, tehát már döntés született, hogy egy alapítvány létrejön, amelynek a legfontosabb célja, hogy az örökségét feldolgozzuk. Én nem nevezném hagyatéknak, mert a hagyaték az egy lezárt dolog. Ez egy olyan örökség, amely élő, kutatható lesz, hozzáférhető lesz, bárki tanulmányozhatja, tehát a magyar kultúrának egy nagyon fontos szeletét próbáljuk úgy rendbe rakni, hogy érthető és kezelhető legyen bárhol a világon. Hogyan állt össze a kiállított anyag? Elég sokan dolgoztak ezen, hát két nevet meg kell, hogy említsek. Az egyik az Imrének a fia, a Makovec Pál, aki ugyan muzsikus, de hát rengeteget dolgozott ennek az anyagnak az összeszedésén. Van egy Makovec alapítvány, és egy Csernyus Lőrinc nevű építész, aki már az Imre halála óta foglalkozik a hagyatékkal, és hát nagyon sokat dolgoztak, hogy egyáltalán földerítsék, hogy mi van. Egész megdöbbentő, hogy olyan vázlatokat, terveket találtak, amiről nem is tudtuk, hogy létezik. És még olyan mennyiségű megépítetlen és befejezetlen terve van, ami tényleg elképesztő. Makovec után rengeteg vázlat, terv maradt, amelyek mind egy-egy meghökkentő, mégis varázslatos épület alapjait rejtik magukban, és kitartóan várják azt a pillanatot, mikor eljön a megvalósulásuk ideje. Van arra remény, hogy a meg nem valósult tervek egyszer megépülnek? Van egy kormányhatározat, amely lassan egy éves, amely több pontja közül az egyik ezzel foglalkozik, és az alapítvány össze is rakott egy olyan listát pénzügyi ütemezéssel, amelyben az ilyen épületek szerepelnek. Egyelőre egy kb. 50-es listánál tartunk, tehát 50 olyan házunk van, amit bármikor el lehet kezdeni építeni. És van olyan, ami már meg is épült, például a Devecseri kápolna, az utolsó terve, azt a halála után kezdtük el építeni és fejeztük be, vagy a Csengeri Egészségház. Tehát van egy ilyen törekvés. Makovec életműve egyik legkiemelkedőbb emlékének szánta a Felső Krisztina városi Szent Mihály templomot. A megépüléséről való határozat ugyan még mindig nem született meg. A Vigadó kiállításának mégis ez a 3-dimenziós vázlatokkal körülölelt makett a legimpozánsabb eleme. Ez talán a legjelentősebb műve, ami olyan vázlatban, tehát kiviteli tervet már nem csinált. Tehát olyan vázlatok maradtak, amit folytatni kell, és a kiviteli tervét ezen Nagy Ervin, aki neki hát tanítványa és munkatársa volt, dolgozik, munkatársaival, hát ez egy iszonyatos feladat, de arról beszéltünk, hogy ha nincs kiviteli terv, akkor semmi esély nincs arra, hogy ez az épület megépül. Tehát mindenképpen meg kell csinálni. A szeptember 21-ig megtekinthető kiállítás csak egy szeletet nyújt annak az embernek a hatalmas, jó részt még feldolgozatlan életművéből, aki utánozhatatlan épületeivel összekötötte az eget a földdel. Makovec Imre nyomai a Vigadó Galéria 2 emeletén.